Sziasztok! Én Eszter vagyok. Én pedig Kornél, és köszöntünk benneteket a Pécsi Tudományegyetem Állami Jogtudományi Karának nyílt napján. Tartsatok velünk! Szeretettel köszöntöm Önöket a Pécsi Tudományegyetem Állami Tudományi Karán, a karnyílt napját. Most egy római jog előadáson veszünk részt, amit dr. Justinger János oktató tart. Most egy nemzetközi jogórára fogunk betekinteni, amit dr. Mohai Ágoston oktatónk tart. Most az élő könyvtárban vagyunk, ahol oktatóinktól és hallgatói társainktól is kérdezhettek. Hogy érezted magad egy ilyen napunkon? Ez nagyon jó volt, érdekesek voltak a programok, meg én alapból is ide szándékoztam jönni, és most így ez annyira megerősített. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok! Reméljük jövőre találkozunk. Sziasztok!